Én azt gondolom, hogy ma ismét egy mérföldkőhöz érkeztünk a MySelf központunk életében. Nagyon sok szeretettel üdvözöllek, Kata. Bizinger Katát szeretném nektek bemutatni. Kata a sminktetoválás igazi mestere. Meg kell, hogy osszak veled egy személyes élményemet. Azt gondolom, hogy nőként és bőrgyógyászként kell két különböző irányból megközelítenem ezt a kérdést. Nőként azt gondolom, hogy én is, mint ahogy mindenki más, arra vágyik, hogy reggel, ahogy kipattan a szemünk, egy tökéletes képet mutathassunk magunknak a tükörben, meg esetleg a párunk is azt lássa rajtunk, hogy tényleg jól nézünk ki. És amikor elkezdtem azon gondolkodni, hogy lehet ezt igazán megvalósítani, nyilván a smink az egy nagy segítség tud lenni számunkra hölgyeknek, de hát bőrgyógyászként ugye én azt mondom, hogy el ne feledkezzünk arról, hogy este lemossuk a sminket, tehát reggel nem tudunk abban a sminkben ragyogva ébredni, amit esetleg előző nap során ott hagytunk. Úgyhogy a sminktetoválás az egy nagyon-nagyon jó megoldásnak tűnt számomra. Különösen azért, mert hogyha végigvesszük a sminktetoválásnak a legfontosabb helyeit, a szemöldök, egy tusvonal a szem környékén, az ajak, azokat a részeket tudjuk a segítségével nőként hangsúlyozni, ami esztétikai szempontból is nagyon fontos az arcunkon. Egy szépen ívelt, jó formájú szemöldök, egy gyönyörűen keretezett, nyitott tekintet, vagy az esztétikai egységként is nagyon fontos ajak, hogyha szép formájú, megfelelő teltségű, azt gondolom, hogy egy tökéletes képet tud mutatni. Viszont hogyha nem jó a sminktetoválásunk, akkor nagyon-nagyon hosszú időre, és ezt már bőrgyógyászként mondom, esztétikai szempontból is, meg egészségi szempontból is egy őrült nagy galibába tudunk belekeveredni. Mesélj nekem arról, hogy számodra mit jelent a sminktetoválás, és mesélj nekem arról az érzésről, hogy hogyan tudod nők százainak ezeket a reggeleket, amikor felébred és tökéletes formában látja a szemöldökét, a szemét, az ajkát, még szebbé tenni. Mit érzel ilyenkor, és mi a te tanácsod ezzel kapcsolatban? Én is sok szeretettel üdvözlök mindenkit, nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek. Mit jelent számomra a sminktetoválás? Hát nem egy olyan sminket, amit este le kell mosni, ez már nagy előny. Egy hosszú távú megoldást jelent számomra és a hölgyek számára, akiknek elvégzem ezeket a kezeléseket. Egy olyan megoldást, ami tökéletesen egybesimul a természetes vonalaikkal, illetve az arcoknak árnyalataikkal. Én olyan sminktetoválásokat készítek, amelyek nem túl harsányan megjelenőek, amelyeket a lehető legkisebb pigmentezettség mellett készítem, és természetesen olyan körülmények között, hogy az a bőrüket a legkevesebb mértékben se károsítsa. Ugye erre most már nagyon jó készülékek, nagyon jó anyagok, nagyon jó elő- és utókezelők állnak rendelkezéseinkre, hogy ezek az eljárások már így meg legyenek oldva. És hogy mit jelent az, amit a vendégnek adhatok a kezelőszobába, ez egy én nagyon szeretem a szakmámat, szerintem zseniális szakmával rendelkezem, mert rövid időintervallum alatt nagyon boldoggá lehet tenni a hölgyeket, és nagyon hosszú távon. Nem egy olyan esztétikai kezelés, ami máról holnapra elmúlik, hanem hosszú távon segíteni tudja a vendégnek az esztétikai megjelenését, ugyanakkor a mindennapjait, mert ugye sok időt spórolunk ezekkel az elkészített, szépen visszafogott sminktetoválásokkal. Azt gondolom, hogy ugyanazokat az irányelveket mondtad el, amelyet én is saját, szintén nagyon szeretett szakmám során szem előtt tartok. Számomra bőrgyógyászként azt gondolom, hogy a sminktetoválásról beszélünk, akkor 3 nagyon fontos dolog van. Az első a szakembernek a tudása. Ez nélkülözhetetlen. Nagyon fontos, hogy milyen géppel dolgozik, és nagyon fontos az is, hogy milyen pigmentanyagot használ. Kérlek szépen, hogy egy kicsit világítsd meg nekünk szakmai szempontból azt, hogy mit jelent mondjuk a szakembernek a tudása, milyen géppel dolgozol, és miért fontos az, hogy a pigmentekre különösen odafigyeljünk. Igen, a szakembernek a technikai tudása az alapvetően meghatározza azt, hogy milyen sminktetoválásokat készít. Én úgy fogalmaznék, hogy nagyon könnyű nekünk, pigmentáló szakembereknek sok pigmenttel dolgozni. Ha mennyiségileg sok pigmenttel dolgozunk az arcon, az azt jelenti, hogy nagyon definiált, nagyon odarajzolt, nagyon mesterkélt végeredményeket kapunk.
Ha egy szakembernek jó a technikai felkészültsége, akkor ő képes lesz egyenletesen vagy szép átmenetekkel, kevés pigmentezettség mellett is tökéletes formákat és színeket alakítani. Ez a technikai tudással kapcsolatban. Na most az elméleti felkészültségével kapcsolatban pedig azt hangsúlyoznám ki, hogy nagyon-nagyon jól kell ismernünk a bőrt. Nagyon jól kell ismernünk, hisz a bőr a mi papírlapunk, amire rajzolunk, és ez egy élő szövet. Itt különböző folyamatok zajlanak. A különböző folyamatok alapvetően befolyásolják azt, hogy hogyan fog, és milyen színnel, és milyen formában bőrbe gyógyulni, illetve hosszú távon hogyan fog az kikopni a bőrből, mennyire fog elmosódni, esetleg mennyire fog színt változtatni. És akkor azt hiszem, mindjárt át is ugorhatunk a szín kérdésére, vagy maga a pigmentanyag kérdésére. Ugye az első számú szempont az lenne, hogy tiszta anyagokkal dolgozzunk. Úgy gondolom, hogy egy sminktetoválónak ez most már egy ilyen alap igénye kell, hogy legyen, hogy ne kerüljön egészséget károsító anyag a vendég írha rétegébe. Ezt nem is részletezném tovább, ez egy ilyen alapigény kell, hogy legyen, és most már a piacon rendelkezésre állnak olyan anyagok, amelyek ezt biztosítani tudják számunkra. Ezen túl, ami a pigmenttel kapcsolatban fontos tényező, az lenne, hogy ne hozzon elmosódást a bőrben, sem első, sem második, sem harmadik évben a sminktetováláshoz képest. És itt legfőbbképpen az ilyen finoman kidolgozott dolgokra gondolok, mint például egy szálazás, vagy egy éles kontúrvonal, ne legyen elmosódott hatású hosszú távon a bőrben, és akkor rátérhetünk a harmadik témakörre is, ami nagyon fontos a pigmentekkel kapcsolatban, ez pedig a színmódosulás. Rendelkezünk most már olyan pigment alapanyagokkal, és vannak most már olyan keverékek, amelyek a legkisebb elszíneződés mellett kopnak ki a bőrből. Ehhez alapvetően egy jó termékcsaládra van szükség, de amire még jobban szükség van az, hogy a szakember megfelelőképpen legyen felkészült a pigmentológia témakörében, és akkor jól és megfelelően fogja tudni használni meghatározott keveréket, meghatározott bőrben, és akkor tudjuk kiküszöbölni a kopásokkal járó színváltozásokat. Azt gondolom, hogy a te szakmádnál is alapvető, hogy legyen egy szép érzék. Tudd az arc harmóniáját, hiszen csak úgy lehet harmonikus végeredményt elérnünk a vendég arcán. Nagyon fontos az a tudás, amivel te rendelkezel, nagyon fontos a technikai felkészültség, a gépnek a minősége, a pigmentnek az ismerete és a helyes elhelyezése a bőrnek a megfelelő rétegében. Tehát sok múlik a szakemberen, nagyon sok múlik azon a környezeten, amelyben a tetoválás elvégződik, és nagyon-nagyon fontos, hogy a vendégnek milyen szabályoknak kell megfelelni. Van-e valami olyan tanácsod, hogy pigment behelyezés előtt mire figyeljen oda a vendég? Igen, kiemelném a legfontosabb, vagy a leggyakrabban előforduló problémákat. Ajaktetoválás esetében tud problémát okozni az, főleg ebbe a téli szeles hideg időszakban, hogyha a vendég dehidratált ajkakkal érkezik, vagy hétköznapi nyelven mondhatnám úgy is, hogy cserepes ajkakkal. Ilyenkor nem tudjuk hatékonyan elvégezni a pigmentálást, hiszen a leváló felhám-darabok alatt nem fog megtapadni a pigment. Ez most azért hangsúlyoztam ki így első körben, mert találkoztam ilyen ajkakkal ezen a télen. Illetve természetesen, ha ajaktetoválásról van szó, akkor ha valaki magába hordozza a herpes vírust, akkor mindenféleképpen orális gyógyszerszedéssel elő kell készítenünk a pácienst erre a beavatkozásra. Szemöldök tetoválás területén szintén a hámlás az, ami számunkra problémát okozhat, és látható puderező vagy korpázó hámlás esetén természetesen szóba sem jöhet a tetoválás. És szemtetoválás területén igazság szerint csak a szembetegséget vagy a szemmel kapcsolatos kontraindikációkat tudnám említeni, amik problémát okozhatnak. Szemszéli gyulladás, vagy bármilyen szemkörnyéki gyulladás esetén szóba sem jöhet természetesen a tetoválás.
Van-e olyan nagyobb belgyógyászati kórkép, vagy például véralvadászavar, amelynél azt mondod, hogy óvatosabban kell a sminktetováláshoz hozzákezdened? Igen, itt is csak a legfontosabbakat említeném, tehát minden véralvadással kapcsolatos probléma, vagy a vérhígság, a vérhígító hatású gyógyszerszedés esetén probléma lehet a gyógyulással. Probléma lehet a gyógyulással cukorbetegség esetén természetesen. Nem zárnám ki azt, hogy ha cukorbeteg vagy, akkor mindenféleképpen felejtsd el a sminktetoválást, inkább egy konzultációra invitálnálnak, ahol megbeszélnénk, hogy a cukorbetegséged milyen fokú és mennyire van kezelve. Egyéb szisztémás kontraindikáció, a fertőzéseket említeném, akár a vérben jelenlevő fertőzéseket, akár a bőrfelületen jelenlevő fertőzéseket, ezek mindig kontraindikációk lesznek, illetve a gyulladásokat, bármilyen eredetű és jellegű arcon levő gyulladás esetén általában kontraindikáljuk a sminktetoválást. A gyógyszerszedés az mindig egy nagyon nagy kérdés nekünk, tehát a konzultációnak az első lépésében megkérdezzük, hogy a páciens milyen gyógyszereket szed, és következtetünk, de itt a magas vérnyomás annyira minket nem befolyásol, tehát ezekkel a gyógyszerekkel nem lesz probléma. Pajzsmirigy gyógyszerek esetében, vagy hormonhatás alatt nem szokott probléma lenni, vagy hormonhatás befolyásoló gyógyszerszedés alatt. Antibiotikumok hatással lehetnek a szín gyógyulására, tehát a szín mienségére, úgyhogy erre szoktunk figyelni. A gyógyszerkérdés mindig egy nagyon nagy kérdés, és azt tanácsolom, hogyha gyógyszereket szedsz és sminktetoválásra készülsz, akkor mindenféleképpen kérj el egy konzultációt a sminktetoválás elkészítése előtt. Számomra ez mindig egyfajta bizalomépítést jelent, amikor azt mondod, hogy nem csak úgy belevágtok ebbe a folyamatba, hanem leülsz, megbeszélitek, megtervezitek a folyamatot, látja a vendég is azt, hogy milyen gondos körültekintéssel zajlik egy ilyen sminktetoválásnak, nem csak a kivitelezése, hanem már az előkészítése is ennek a folyamatnak. Igen, és én úgy gondolom, hogy az előkészítésben rejlik a sikeres kezelés kulcsa. Igen. Tehát, hogyha egy munka jól elő van készítve, azt már nem lehet igazán nagyon elrontani. Viszont ha nincsen jól előkészítve, de jó a szakmai jó a technikai tudása a sminktetoválónak, akkor az nem fog sikerülni. És ott a konzultáción fektetjük le azokat a kondíciókat, amivel a jó előkészítés elkészülhet. Nem megyek bele a részleteibe, de mindenféléppen jó találkozni a vendéggel előtte, és jó lekonzultálni. Ezt majd mindenkivel személyesen, viszont arról beszéljünk még, hogy mi a titka annak, hogy a tetoválás tartós, szép maradjon. Nyilván van egy technikai része, amit te adsz, de mire kell odafigyelni a vendégnek? Igen, a pigmenteknek az elsődleges ellensége az elektromágneses sugárzás, és annak minden variációja. Gondolok itt elsősorban az UV-ra, de most már az infravörösre is. Tehát, hogy most már infravörös szűrőket is szoktunk ajánlani a sminktetoválásaink fölött. Én úgy gondolom, akár a friss házi ápolásról legyen szó, tehát rögtön a tetoválás utáni időszakról, vagy akár a teljes időszakról, amíg a páciens viseli a sminktetoválását, az UV lenne az, amivel a legjobban vigyáznia kell. Tehát a hidratálás, a minden egyéb más kezelése a felszínnek kevésbé fontos, mint maga az UV-szűrő. És ehhez egyébként a kezeléseinken adunk is a pácienseinknek egy utóápoló stiftet, ami a megfelelő mértékű UV-védelemmel és IV-védelemmel látja el a felszínt. Én azt gondolom, hogy tulajdonképpen az előkészítéstől egészen az utóápolásig a sminktetoválást szépen átbeszéltük. Arról mesélj még nekem, és ez számomra orvosként, bőrgyógyászként is egy nagyon fontos témakör, hogy a sminktetováláson túl a tetoválásoknak milyen orvosi egyéb indikációi lehetnek. Hegeknél, vitiligónál most már vannak olyan tetoválástechnikai megoldások, amelyek tudnak segíteni, és az életminőséget lényegesen javítják egy vendég, egy páciens esetében. Igen, a hegtetoválásokkal foglalkozunk is itt a klinikán, heg kezelő eljárásokkal is,
foglalkozunk, illetve HEG színező eljárásokkal is foglalkozunk. Itt a kezeléseknek a sorrendje az mindig az lenne, hogy előbb hozzuk ki abból a HEG-ből a legjobbat, amit ki lehet belőle hozni, és hogyha utána még mindig vannak színertérések, akkor azt nagyon jól lehet kompenzálni különböző kamuflázs színekkel. A vitiligo eljárások, tanultam vitiligo tetoválást. Nekem a vitiligo tetoválásokkal a legnagyobb problémám az az, hogy igazán a vitiligo színezéseket akkor érdemes elkezdeni, hogyha lokalizálódtak a vitiligós foltok, mert hogy változtathatják az alakjukat, és változtathatják a helyszínüket. És bár már vannak olyan kamuflázs pigmentek is, amik jól el tudnak kopni, mert ez nagy aggály volt velük kapcsolatban, magyarul idővel változtathatóak lehetnek a változó vitiligo foltokkal szemben, de még mindig nem tartom egy olyan pontos eljárásnak, ami folyamatosan hozzá tudna igazodni a változó vitiligo foltokhoz. Lehetségesek ezek a kezelések, nem végezzük ezeket a kezeléseket sajnos a klinikán, és akkor további orvosi indikáció lehet még az areola pigmentálás, ami nagyon jó megoldás lehet, és egyébként technikailag egy nagyon könnyen kivitelezhető tetoválási módszer az areola tetoválás. Nem végezzük még a mi klinikánkon. Én azt gondolom, hogy körbejártuk a tetoválás témáját minden oldalról, orvosi, esztétikai részét érintettük. Én azt gondolom, hogy nagyon örülünk, és nagyon boldogok vagyunk, hogy Bizinger Kata személyében egy fantasztikus szakembert üdvözölhetünk itt a MySelf központunkban, és nagyon remélem, hogy nagyon sok vendégünknek, nagyon sok páciensünknek ezzel még teljesebbé tudjuk tenni az arc harmóniáját, és sokkal szebbé tudjuk tenni a mindennapjait. Várunk benneteket nagy szeretettel és nagy szakértelemmel. Próbáljátok ki ezt a szolgáltatásunkat is. Nagyon örülök, Kata, hogy itt vagy, és remélem, hogy hosszú távú együttműködésünk lesz ilyen téren is. Én is Köszönöm nagyon szépen. remélem, köszönöm, hogy itt lehetek. Mindenkit üdvözlök.